Barátemőkét 2011-ben ismertem meg. Az volt a vízválasztó számomra, mert Vasegyi Gyuri barátom fölhívott, hogy Nancy Argent sajnálatosan beteg lett, és a soproni régi zenei napokon keresnek egy beugoró tanárt. És én mondtam neki, hogy hát tehát én még nem is tanítottam, azt mondta, hogy te ezt meg fogod oldani. És jöttek is a világ minden részéből vendégek, és mindenki ügyes volt, és mindenki jó benyomást tett, de egyszer csak elém perdült egy fekete hajú leányzó, aki elénekelte Fiordili Girondóját, ami köztudottan nem a diákoknak való eledel, és meg kellett állapítsam, hogy atya ég, ez a kislány ez sokkal jobban énekli ezt a darabot, mint én valaha el tudtam énekelni. És nagyon mély benyomást tett rám. Akkor éreztem meg először, hogy tanárként bizony hozzá kell szokni, hogy találkozom olyan növendékkel, aki többre fogja vinni, mint én, vagy egy adott darabot sokkal jobban el fog énekelni, mint én, és ezt lelkileg szerencsésen egy pillanat alatt helyre tettem, tehát ahelyett, hogy az ember irítséget érezne, azonnal csodálatot érzett a nagyon tehetséges növendék iránt. Emőke akkor még főiskolás volt, az általam nagyon tisztelt Pászti Júlia növendéke, de azonnal kialakult köztünk egy ilyen érdekes összhang, ami nem is azt mondanám, hogy tanár és növendék viszony, hanem leginkább egy coach, egy edző dolgához hasonlít, és ezt a jó szokásunkat később is megtartottuk, úgyhogy amikor Emőkének döntenie kell egy szerep elvállalásáról, vagy nem elvállalásáról, egy kiélezett technikai nehézsége van, amiről úgy gondolja, hogy ő nem tudja megoldani, és fölhív engem azért, hogy ugye én ezt nem fogom tudni megoldani, akkor én azt mondom a telefonban, hogy dehogy nem meg tudod oldani, gyere el is átbeszéljük. És persze, hogy meg tudja oldani, mert elképesztő adottságai vannak, szellemileg is és vokálisan is. És azt gondolom, hogy ő az a fiatal énekes, aki az okosságával és a hihetetlen intelligenciával és a lelki alázatosságával megközelíti azt az idolt, amiről én azt gondolom, hogy igen, ilyen hozzáállásúnak kell lennie egy fiatal énekesnek. Lehet, hogy egy kicsit kevesebb önkritika vagy öngyötrés az jobb lenne, de azt gondolom, hogy nincs ebben balansz. Valaki vagy el van magától szállva, vagy állandóan halálosan kritizálja magát. Inkább legyen ez a második variáció, de legyenek körülötte olyan emberek, művészek, pártfogók, akik őt meg tudják erősíteni abban, hogy jó úton van. Az Emőkének a művészi énje az számomra is példaértékű, ahogy ő ebben a mai világban és forgószélben a saját nemzetközileg csodálatosan alakuló pályát csinálja, az mindenképpen egy példakép. Tehát őt azért választottam, mert számomra ő az ideális fiatal énekes. Szóval menjünk vissza a kezdetekhez, hogy mi az első olyan élményed, amikor az éneklés örömet okozott neked? Nekem igazából születésem óta valahogy a része a zene az életemnek. Míg óvodás koromban elkezdtem játszani hangszereken és énekelni, tehát ez már ilyen nagyon korai. És a szüleid befolyásoltak ebben? Nem, hanem a nővérem. 8 évvel idősebb nálam, zenész, és a korkülönbségből adódóan ugye hallottam azt, hogy ő mindig gyakorol, ment a zeneiskolába, délutánonként gyakorolt. Nagyon sok komoly zenét hallgatott, később, amikor a konzervatóriumba járt, és ez így óhatatlanul még része lett az én életemnek is. Tehát tulajdonképpen azt ki lehet mondani, hogy a Nori vonzott be téged a zenével? Azt hiszem, hogy igen. Azon túl, hogy persze jártam a óvodában, én gödöllői vagyok, és volt ott egy ilyen foglalkozás, a Zenevár. Ez volt a neve, nem tudom, hogy van-e még az is lehet, hogy van, de akkor ez egy nagyon népszerű dolog volt, és 4-5 éves gyerekek jártak oda, és ilyen tulajdonképpen zenei előkészítő volt. És én oda jártam, majd elkezdtem a zeneiskolát. Akkor már hangszerrel? Zongoráztam, igen. És zenei általánosba jártam Gödöllőn, az Erkel Ferenc általános iskolába, ami egy szuper zenei általános volt. Tehát 5 énekóra, 2 kórus,
az osztályban mindenki járt valamilyen órára a zeneiskolába. Igazából most így visszagondolva, az volt a ciki, ha valaki nem játszott hangszeren. De tényleg, és visszagondolva, azért 90-es évekről beszélünk, szerintem akkor voltak sokkal több ilyen iskola volt, én úgy gondolom országszerte. Azt gondolom, hogy Kodály országában ez kellene, hogy legyen a normális. Visszagondolva, kikkel tartom a kapcsolatot, lett, aki zenész, lett közülük, nem csak én, hanem még van, aki jazz szaxofonozik. Szóval van egy pár ember, aki zenész lett, de ugye a többségük nem. De az életük részét képezi valahogy a zene. Vagy mondhatjuk, hogy zenefogyasztóvá váltak? Hát, vagy legalábbis van fogalma, mert fogott kezébe hangszert, és tudja, hogy milyen ez, mondjuk van fogalma kottáról, tudja, hogy ki az a Debussy. Tehát most szóval alapdolgokról beszélünk, és nem azt várjuk el a közönségtől nyilván, hogy tudós legyen, hanem az, hogy lássa az értékét a zenének, és azzal, hogyha valaki pár évet jár zeneiskolába, már van fogalma arról, hogy az mi. És téged itt énekeltettek már, vagy még csak hangszerrel foglalkoztál? Én kórusba jártam, tehát 13 évig énekeltem mindenféle kórusban, lánykarban, vegyeskarban, mindenféle kamara együttesben is énekeltem, szóval mindenféle volt, tehát én nagyon sokáig tartott nekem, mire elhatároztam, hogy akkor az opera, illetve a klasszikus éneklés, és sokáig a kórus éneklés is egy opció volt számomra, és nagyon szerettem. Csak aztán ezek a keretek egy kicsit szűkek lettek számomra, és akkor elkezdtem szépen lassan a szóló felé menni. De az biztos, hogy már a kórusban is a szólókat mindig én énekeltem. És ott volt, aki tulajdonképpen felfigyelt erre, hogy érdemes lenne ezzel foglalkoznod, vagy ez egy belső indítatás volt a részedről? Nagyon-nagyon nehéz megmondani. Azt hiszem, hogy volt nyilvánvalóan belső indítatás, mert én az a típusú ember vagyok, akit nagyon-nagyon finoman lehet terelgetni, de ha én nem akarok valamit, akkor nem fogom. És biztos, hogy volt bennem inkább kíváncsiság, de nem volt az, 16-17 éves koromban kezdtem el úgy szóló dalokat énekelni. Ez a Ádám Jenő énekiskolából, de nem vettem úgy igazán komolyan, tehát nem gondoltam, hogy én most akkor operaénekes, ezek semmilyen nem volt bennem, azt hiszem, hogy csak ki akartam próbálni. És volt más alternatíva is az életedben a zenén kívül? Nagyon érdeklődő gyerek voltam, tehát sok minden vonzott. Egy pár évig kitaláltam, hogy állatorvos akarok lenni, de ez nem tartott sokáig. Tehát mindig visszamentem az énekléshez. És vagy a zenéhez. A zenéhez. És a hangszerek se voltak akkor ezek szerint alternatívák. De, az igen. Általános iskolában csellóztam, de az egy 4 évig tartott, nem voltam elég kitartó. Igazából azért akartam járni, vonós hangszert szerettem volna tanulni, de a hegedű nem vonzott. A cselló igen, és ki akartam próbálni, hogy milyen zenekarban játszani. Tehát nagyon tetszett ez a dolog. A kamara jellege miatt? Igen. Meg az, hogy milyen az, amikor én is a része vagyok annak, hogy megszólal egy zenekar. És akkor jártam egy pár évig a vonós zenekarban, és akkor játszottam. De hát szerintem azért nem voltam elég jó ehhez, és ezt be kellett látni. Szóval, hogy nem volt egy görcsösség bennem, amin nem tudtam úrrá lenni, nem tudtam kijönni belőle, tanári segítséget igazából nem kaptam hozzá, és utána úgy döntöttem, hogy akkor ezt jobb, hogyha inkább befejezem. De kipróbáltam, hogy milyen, és szerintem ez hasznos volt. És az éneklésben találkoztál-e tulajdonképpen, hogy most érdekes ezt a görcsösséget említed, és szerintem sokunk problémája volt fiatalon ez a fajta görcsösség, hogy találkoztál az énekesi tanulmányaid legelején olyas valakivel, aki esetleg ezt a nagy akarást tudta oldani benned?
Az első énektanárom Horma József, ő a Szent István Konzervatóriumban tanított, és ő egy szuper jó tanár volt. Szóval egy olyan jó alapot adott, és nagyon sokan kerültek ki a kezei közül, és nagyon-nagyon... Szóval a levegőzés, tehát ő ezt minden órát azzal kezdtünk, és azért a jó levegő az már oldja a görcsösséget. Tehát ugye nem hiába ugye a zenén kívül is, a való életben is, hogyha esetleg bepánikolunk, vagy bármiféle szorongás ránk tör, ugye a jól bevált tanács, hogy vegyél mély levegőket, vegyél három mély levegőt, vagy tarts benn, számolj, engedd ki, és akkor már is lazul az ember. Tehát hogy igazából szerintem ez egy nagyon fontos momentum az énektanulásnak, hogy az ember jól megtanuljon levegőt venni. Ez most ilyen hülyén hangzik, de valójában... Nem. Én pontosan erre akartam rá kérdezni, hogy az indulás nehézségeivel hogy lehet megküzdeni, és például ez egy abszolút... Szerintem ez nagyon... Talán fontosabb is maga, mint a hangindítás gyakorlása előtt. Tehát inkább erre szerintem érdemes nagy hangsúlyt fektetni már az elején. És a Jóska, tehát Horma József, ő amikor elkezdett veled foglalkozni, akkor hány éves voltál? 18. És akkor az már tulajdonképpen egy tudatos pályára készülés volt, ugye? Vagy ez még mindig csak a próbálkozás? Még mindig csak a próbálkozás, mert visszahallgatva van egy-két felvétel abból a korszakból, nincs sok, de egy-kettő, hát rendkívül baba hangom volt, szóval nem azt gondolom visszagondolva, úgy azt hiszem, hogy nem lehetett tudni, hogy ebből a hangból mi lesz. Tehát, hogy nagyon, nagyon kis pici, kis későn érő típus vagyok, tehát nekem azért kellett sok-sok év, mire ugye a hang ugye elkezdett kicsit gömbölyödni, stb. Nőiesedni, és akkor még nem lehetett tudni, és szóval valahogy ösztönösen éreztem, hogy azért ezt nem szabad olyan nagyon komolyan venni, tehát hogy ezt azért lazábban ezt engedni, hogy ez vagy sikerül, vagy nem. És közben én hárfáztam egyébként. Tehát akkor ugye nekem az volt valójában 18 éves koromban a hárfa volt a főszerelem. És akkor tulajdonképpen te a továbbtanulás célja az elsősorban a hárfa volt? Azt hiszem, hogy abban a pillanatban fontosabb volt számomra a hárfa, igen. És hogy vette át az éneklés a hatalmat? Hát ezt az élet oldotta meg, mert felvételiztem mind a két szakra a Zeneakadémián, és én fejembe vettem, hogy mind a kettőt elvégzem. Tehát most utólag azért már bevallhatom, hogy a kettő együtt az embertelen lett volna. Tehát az énekóráknak, az ének tanszakra járó órák mennyisége, és az, amit a hárfásként kellett volna gyakorolnom, az egy minimum 4-5 óra. Ezt nem lehetett volna sehogy sem. Ez meg sem fordult a fejedbe, hogy ez lehetetlen? Nem. Én ezt úgy gondoltam, hogy ez lehetséges, de aztán az élet megoldotta, mert a második szakért fizetni kellett volna, és nem volt lehetőségem arra, hogy kifizessem a nem tudom hány 100 000 forintos tandíjat fél évente. És mind a kettőre fel is vettek mind a kettőre. De nem voltam egyébként nagyon csalódott voltam, de úgy gondoltam, hogy hárfát gyakorolni ugyanúgy lehet, meg ugyanúgy lehet órára járni, meg mindent ugyanúgy lehet, és akkor maximum később hozzáveszem, stb. Tehát, hogy volt mindenféle ilyen B-terv a fejemben. Annyira fontos lett az éneklés így évről évre, hogy azt éreztem, hogy ezt a hárfa dolgot el kell engednem. Főleg azért, mert van egy barátnőm, Razvaljeva Anasztázia, aki egy csodálatos hárfaművész, és ő vele egyre jobban egyre közelebb kerültünk egymáshoz, és láttam, hogy ő mit tesz bele hárfásként, és mennyit dolgozik, mennyit gyakorol. Azért őszintének kellett lennem magammal, és
be kellett látnom, hogy én ezt nem tudnám. Ezt az alázatos, szótlan, sok türelmet igénylő kitartást és akadályokkal teli pályát, mint ami a hárfásoké, ezt nem tudtam volna vállalni, ez egészen biztos, hogy nem. Mert sokkal többet kell beleadni, sokkal kevesebb jön ki. És tehát az egyértelmű volt, hogy az énekszakot kezded el, az meg se fordult a fejedbe, hogy ezt fordítva csinál. Tehát ott tulajdonképpen akkor már neked ez valahol átvette a vezetést az éneklés. Azt hiszem, hogy igen. Mert az éneklés sokkal természetesebben jön belőlem, mint a hangszerjáték. Sokkal természetesebb és sokkal lazább, ösztönösebb egyszerűen az, ahogy mondjuk a ének hanggal fejezem ki magam, mint hogyha közvetítőként egy hangszert használok. Tehát nincs az akadály előtted, amit le kell tulajdonképpen küzdeni. Igen. És amikor elkezdted az éneklést, és fölvettek a Zeneakadémiára, akkor megfogalmaztad magadnak azt, hogy az éneklésen belül mi a cél? Itt most műfajokra gondolok, és az legyen, ugye te vagy az, aki operát, oratóriumot és dalt egyforma intenzitással énekelsz, hogy egyrészt még egy mellékkérdés, hogy nem kísértette meg a musical, vagy az éneklésnek egy könnyebbi válfaja, illetve az, hogy kellett-e döntened, pozícionálnod magadat a komoly műfajokban. Ugye én abban az évben kezdtem el, amikor már 3 év bachelor volt, és 2 év master. És az a 3 év, ez adott egy alapképzést. Tehát tulajdonképpen én abban a 3 évben nem igazán gondolkoztam azon, hogy mit akarok. Én most nagyon őszinte leszek, és ez most blaszfémia a számból, de én nem szerettem az operát. Tehát én nem nagyon tudtam elképzelni azt, hogy operát fogok énekelni. És ennek egy lelki oka volt, vagy egyszerűen csak visszajogtál a teatralitástól? Nem tudtam magam egyszerűen elképzelni ebben a közegben. Meg zavart az, hogyha elmentem egy előadásra, zavart az, hogyha nem értettem a szöveget, nem értettem a intonációt, tehát hogyha mondjuk olyan énekes volt a színpadon, aki nem foglalkozott azzal, hogy az intonáció tökéletes legyen, vagy hogyha valakinek túl nagy volt a vibrátója, ezek engem kizökkentettek rendkívüli módon. Tehát igazából nem a műfajt nem szerettem, hanem azt, ahogy előadják. Tehát, hogy az igényességét vitattad. Igen, ez így nagyon zavart. Ez zavart az, hogy magyarul megy egy előadás, de hát nem értek belőle egy szót sem. Tehát ennek így úgy annyira értéke nincsen. Tehát így. Szóval amikor megismerkedtem a barokk zenével, a barokk operával, akkor ez teljesen más, ez valahogy sokkal közelebb áll hozzám. És ösztönösen megéreztem, hogy a hangomnak is ez a stílus sokkal jobban fekszik.
Úgyhogy aztán valahogy az élet is úgy rendezte, hogy végül is barokk és Mozart operába léptem föl, tehát nem is sokat, tehát hogy én alapvetően nem tartom magam operaénekesnek. És hogy gondolod most innen tulajdonképpen a felszálló ágban vagy, mondhatjuk a pályádon, és még azért beláthatatlan, hogy merre megy, hogy el tudsz-e képzelni magadban egy olyan további változást, ami azt mondja, hogy igen, én szeretnék akár romantikus, vagy akár egy Puccinit, vagy egy Laurettát énekelni, vagy úgy érzed, hogy ebben gondolod azt, hogy ki fogsz teljesedni. De most ez csak egy megérzés, nem akarok szakmai indokot, csak hogy van-e felhajtó erő errefelé benned? Azt gondolom, hogy az eddigi pályám során is az vitt előre, az volt az egyik legjobb hozzáállás, hogy soha nem döntöttem el semmit, hanem hogy mindig hagytam egy nyitott utat, vagy egy lehetőséget mindennek, ezért soha semmire nem mondom azt, hogy soha. Szóval az, hogy én nem tudom elképzelni, hogy mondjuk elénekeljek egy Puccinit, az már amióta énekelek, az így van. Például most már elkezdett érdekelni Rossini. Ez már egy újabb lépés, de ezt meg majd meglátjuk, hogy alkalmas leszek rá. Mert nem szeretnék olyat énekelni, amit nem tudok úgy interpretálni, ahogy maximálisan elképzelem. És olyan előfordult-e veled, most ezt a rosszalkodást, ezt macska körömbe értem, hogy csak így magadnak elővettél egy ilyen nagyon standard és népszerű áriát, és egyszer csak kíváncsiságból fölpróbáltad, hogy áll. Volt persze. És akkor leszabályoztad magad tulajdonképpen? Hogy azért ez mégsem igazi, tehát a önkritika érzéked akadályozta meg, hogy olyan irányba menjél, ami esetleg árt, vagy nem vinne előre? Azt hiszem, hogy én eléggé két lábbal állok a földön, tehát eléggé reálisan gondolkozom magamról, és egész egyszerűen, amikor például egy Puccinit hallgatok, akkor van egy hangideál a fülemben, hogy egy sötétebb spinto hangot akarok hallani, és én ezzel nem rendelkezem. Tehát egyszerűen nem olyanok a fiziológiai adottságaim, ezt nem tudom megváltoztatni. És nem akarnám magam olyan helyzetbe hozni, kellemetlen helyzetbe hozni, hogy mondjuk kijelöltetek magamból egy bármit, valamilyennek akarok hangzani, sötétebbnek akarok hangzani, mint ami vagyok. Tehát ennek igazából nem látom az értelmét, és szerintem sokkal jobb az, hogyha olyan énekesnőkre hagyjuk ezeket a szerepeket, akiknek ez való. De, mint mondtam, nem lehet tudni, tehát most 33 éves vagyok, tehát nem lehet tudni. Az egy énekesnő korában az még az a kezdet, tehát hogy még nem lehet tudni, hogy 10 év múlva mondjuk mi lesz. Úgyhogy most így gondolom, aztán kérdezz meg 10 év múlva. Jó, remélem. Ezzel kapcsolatos kérdésem, hogy ugye mindenkinek az aktív pályafutás mellett fölmerül a tanítás. Engem is egy hasonló koromban ért az első tanítás, és nem titok, hogy mi egy ilyen kurzuson ismerkedtünk meg a soproni végzenei napokon, hogy te is elkezdtél tanítani. És hogy te nagyon speciálisan, ugyanilyen speciálisan, ahogy a pályádat építed, speciális egyszegmens tanítasz. Hogy te stílus tanítasz, vagy akár énektechnikát is a növendékeidnek? Nincsenek állandó növendékek, tehát tartottam mesterkurzust, illetve volt, hogy valakivel külön foglalkoztam, mert megkért, de ott is darabot vettünk át. Nem szeretnék technikába beleszólni, nem vagyok most abban a helyzetben még, hogy felelősségteljesen tudjak technikai tanácsokat adni. Hogyha a megfogalmazás nem egészen pontos, ezt saját tapasztalatból tudom, akkor az ember nagyon könnyen félre tud menni, és én ezt a felelősséget nem tudom vállalni. Még nekem is meg kell tanulnom, hogy hogyan fogalmazzam meg van egy csomó olyan dolog, amit még én magam sem tudok megfogalmazni, addig meg úgy érzem,
hogy nagyon ártalmas lenne, hogyha a technikáról kezdenék el magyarázni. De nagyon sok növendék esetében éreztem, hogy mi lehet a probléma, de ezeknek az énekeseknek mind van főtárgytanáruk, és arra is gondoltam, hogyha én főtárgytanár lennék, én sem örülnék, hogyha egy amúgy barokk mesterkurzuson a másik tanár elkezdene téríteni. Úgy gondolom, hogy ebben az én helyzetemben nem lett volna etikus. De többen megkérdeztek, hogy tanítanék-e technikát, és akkor mindenkinek mondtam, hogy most még nem. De hogyha még pár év múlva is érdeklődnek, akkor esetleg kérdezzék meg újra, hát ha akkor már meggondolom magam. És akkor ezek szerint kimondhatjuk, hogy van egy nagyon nagy fokú tudatosság abban, ahogy te a opera szerepeidet, dal vállalásaidat és oratórium szerepeidet megválogatod. Azt hiszem, hogy igen, próbálom. És van ebben neked tanácsadód, vagy ezt mind saját magad próbálod koordinálni? Van pár ember, akinek a véleményét kikérem, nem sok. Viszont volt, hogy azért követtem el hibát. Tehát, hogy volt, hogy valamire azt mondtam, hogy igen, meg tudom csinálni, és nem tudtam megcsinálni jól. De ez meg az a tanulópénz, amit igenis meg kell fizetni, és nem lehet megúszni.